új kormányközeli folyóirat indul Magyar Krónika címmel. A lap indulásáról Kerényi Imre levelet küldött 100 olyan személynek, akit a szerzők között szeretne tudni. Ha elfogadja a felkérést, írhat a lapba Bajer Zsolt, Kondor Katalin, Kudlik Júlia, Boros Péter, Dajcs Tamás, Kövér László és sokan mások. Kerényi a többi között azt írja. Tudatom, hogy Orbán Viktor miniszterelnök Magyar Krónika címmel új havi folyóirat indítását szorgalmazza, melynek megalkotásában, mint szerző, személyesen maga is közreműködne. Legyen e lap az állam által támogatott kulturális innováció egyik eleme. A Magyar Krónika a centrális politikai erőtér építő embereiről szól. Hőseit e folyóirat tisztelettel és szeretettel mutatja be. A Kossuth teret megálmodó Vasler úr, a nagy beruházásokat bonyolító Fürjes úr, dalcsináló Ákos úr, a színházcsináló és 5 gyermeket nevelő Vidnyánszky úr, a lótenyésztő Lázár testvérek meg a többi eredményes ember mesélje el e folyóiratban gyermekkorát is, képzését is és a nagymama krémesét is. Kinyílott a pitypang, megírom. A biopiacon sárga volt a pecsenyekacsa, megírom. Csökkent a rezsim, megírom. Olvasható Kerényi levelében. Itt mindenki vigyorog, kivéve téged, Laci. Mi a baj? És miért lett rossz kedves? Ez olyan kedves volt. Én is elolvastam többször ezt a levelet. Teljes segít. De miért vagy rossz kedves? Egyrészt azért, mert nekem az úrral személyes elszámolni valóm lesz majd, ha egyszer az életben találkozom vele, mert kevés ember művelt velem olyan galátságot, mint Kerényi Imre. Pedig hát ez az Isten, lehazaárlózott ezelőtt egy 8-10 évvel egy teljes oldalon a Magyar Nemzetben, meg azt írta, hogy én vagyok az a Ludas Matyi, aki átállt döblögi mellé, ez joga van, meg minden volt egy ilyen sorozat, de ő ebből könyvet csinált később, és ezt a könyvet karácsony este, szent este utánvétele elküldte nekem, úgyhogy berakva a rólam szóló fejezethez. Nem tudtam, miről van szó, ugye karácsonykor mindent megveszel. Ez most karácsonykor volt? Nem, ez néhány évvel ezelőtt volt, amikor kijött a könyvbe. Szóval, hogy valakinek erre is járjon az esze, hogy még elrontsa a karácsonadat. Érted? Na. Tehát azért ehhez nem mindennapi észjárás kell, úgyhogy ahányszor én ezt az embert meglátom, azt arra gondolsz, hogy meg akarod pofozni? Nem, mert soha az életben nem találkoztam vele, ezért sem értettem, hogy honnan vette a bátorságot ehhez a rendkívüli galátsághoz, amit művelt velem, de ezért évek óta gondolkodom, hogyha majd ha egyszer találkozom vele, akkor nyilván meg fogom kérdezni, hogy mit vétettem én neki, mert ezért én nem nagyon tudom komolyan venni ezt az embert a saját személyes tapasztalatom miatt, hogy tele van ripacskodása a minden gesztusa. Ez, hogyha nem rólam van szó, és nem az én karácsonyomat akarja elrontani, akkor is ez egy baromi ripacs gesztus, nem? Mm. Jó, hát azért ez az újság már most inkább önmaga paródiája, az pedig is, még persze. Egy sort se olvastunk belőle, de az, hogy 10 ember egyből jelezte, hogy nem kíván benne részt venni, sokan jelezték, hogy... 10, de hát a 10-ből itt van egy, a Madénak főszerkesztője. Mindjárt elmagyar az Ákos, de például a Vizier Szilveszter jelezte, hogy nem kérte őt föl senki, hogy a szerkesztőbizottság tagja legyen. Könyörgöm, ezt a Kerényi komolyan valami gondolja. Nem stémel. Most ugye péntek délelőtt van, én reggel már kabátban az ajtóban álltam meg, amikor láttam, hogy Róna Jegon vendége volt Kerényi. Ez a Vizier Szilveszterről azt mondta, vagy vele kapcsolatban azt mondta, hogy fél éve győzködi, és nem volt egy konkrét elutasítás. Hát, főszerkesztő úr, nyilvánosságra hozta a véleményet, viszont nem óvagy. Persze. Felkértek, megkaptam, elolvastam, válaszoltam, hogy köszönöm szépen, nagyon megtisztelő, de nem szeretnék részt venni benne. És emiatt egyébként kellemetlen is nekem erről beszélni, tehát hogy amiatt, hogy mégiscsak megkértek rá. Mire hivatkozott, hogy miért? Megértem, hogy nem értek egyet azzal, hogy az állam ilyen folyóiratot adjon ki, meg úgy egyébként is a koncepcióval. Kevésbé amellett, hogy egyébként... Kerényi úr azt mondta ma reggel itt az OTV reggeli műsorában, hogy nem állami pénz, hanem valami polgári körös alapítvány, vagy nem tudom, amelyhez kérelemmel fordultak, és majd az jóvá hagyja. A koncepció az ezek szerint olyan nagy, vagy valamennyire biztos, hogy fog változni, de az látszik, hogy
olyan ember írta, aki nem nagyon készített még lapot. Tehát tipikusan olyan, mint amikor, ahogy valaki elképzeli, hogy egy új újságba, akkor legyen bele ez is, az is, és valóban eléggé furcsa volt az egész. Álljunk meg egy pillanatra ennél a pénzkérdésnél. Tudom, hogy nem az adószakértő feladata megítélni, de ez a TAO, tudja, amiből stadion épül, meg a közpénz, meg a polgári alapítvány. Aztán tegnap, ugyan mi pénteken veszik fel ezt az adást, csütörtökön Kálmán Olga vendége volt Rogán Antal, aki nem volt hajlandó megmondani, hogy a magyar csapat, amely a rezsicsökkentést támogatja, általakért adományt mire fordít? Akkor szóval ezt nem mondja meg. Kész. Tehát azért mondom, hogy itt, vagy azt kérdezem öntől, hogy követhető, hogy milyen pénz, hova megy, és egyáltalán az ön számára. Már ebben az esetben? Nem, általában. Hát nem. Hát ezek nem követhetőek nyomon. Az lenne a feladata állami szerveknek, illetve ha működne a közigazgatás, meg az ellensúlyok működnének, hogy ilyenek kiderüljenek, de ebben a rendszerben, ami ki van alakítva, ez kizár dolog. És azt akarom mondani, hogy ugye arra volt szó, hogy ugye mosolyogtunk rajta. Az egyik az volt, ami miatt én mosogattam rajta, amikor először hallottam ezt a hírt, az ugrott be, hogy miért is Magyar Krónika ennek a címe lehetett volna Képes Krónika is, és akkor rögtön a Kerényi féle festményekkel indíthattak volna tulajdonképpen. És viszont van egy nagyon szomorú vonatkozása ennek az egésznek, az pedig az, hogy működik egy ilyen magazin már nagyon régóta, ott ilyen tartalmak, illetőleg ilyen szellemiség van, az is közpénzből még működik, azt úgy hívják, hogy a Magyar Televízió híradója. És azoknak a dolgoknak inkább ott lenne a helye egy ilyen újságban, egy ilyen Magyar Krónikán, vagy nevezzük akárminek. De sajnos nem így van, azt a részt kéne egy kicsit objektívvé tenni és közszolgálatívvá. Én nagyon örülnék, ha ez a folyóirat létrejönne, és még inkább, ha ebben a szellemiségben jelenne meg, amit ez az alapítókirat, vagy felhívás, vagy nem tudom minek nevezem, tükröz, mert meg kell örökíteni ezt az időszakot későbbi korok számára, és hagyd lássák csak majd később unokáink. Közgyűjteményekbe szánja, iskolai könyvtárakba. Valószínűleg fölfogta, hogy komoly sorbálás nem nagyon várható, majd ezért a folyóiratére elképzeltem, hogy az aluljárokban már ott topognak. 10 000-ből 5 000 menne közösségi célok, és 5 000 kerülne piacra. Igen, én is olvastam ezt. Szóval nagyon jó lenne egy ilyen hangulatú. Én is nagyon kíváncsi vagyok a nagymama krémesére mindenkitől, hogy hogyan született meg, ki nyílt a nagymama krémesére. Én a következőt gondoltam, amikor ezt elolvastam. Először azt hittem, hogy vicc. Tehát a cink.hu-n olvastam először, és azt mondtam, na megint kitáltak valami baromságot, hogy ez egy paródia. Aztán, amikor kiderült, akkor pedig arra gondoltam, hogy tulajdonképpen Kerényivel, vagy a Kerényi féle ripacskodás, vagy te mondtad, felhasználásával tükröt tartanak a magyar értelmiség elé. Hogy hülyetje, hogy még ezt is elviselitek. Tehát ugye a Selmeci Gabriella szerencsétlen, úgy mondom, hogy szerencsétlen nő, hogy az mit el kell, hogy viseljen, amikor olvassa a szerepléseiről a kommentárokat. És erre mi történt? Kineveztek két másik szóvivőt a Fidesznél, ami megint csak arcú csapás az értelmiségnek, hogy még ezt is le fogjátok nyelni. A Balázs Péter a Víg Színházban, aki kiváló kabaré szereplő volt, egyáltalán szóba jött, ez is az arcú csapás az értelmiségnek, hogy még ezt is meg tudjuk csinálni, még ezt is, és ezt is, és ezt is. Attól kezdve, hogy Kerény Imre talán a Deák téren folyt sippa, dobbal, Nádi Hegedűvel, a polgári körök mentek oldalán megjelent. Attól kezdve töretlen az ő felívelése Orbán mellett. Jó, most azért tegnap állítólag a miniszterelnök azt mondta, hogy azért ez közpénzből nem fog menni, fiúk. Tehát átcsatornázzák az alapítványon. Az alapítvány viszont közpénzből. Egyeken aki olvassának, hogy mindegy, hogy milyen pénzből egyeken állítják elő. A végén azért elmondom, a Laci tanúsítatja, hogy így volt, amikor az első farkasházi féle százfő értelmiségi találkozó volt, az első nap reggelén kint ültem a napon, a többiek bent a sátorban, ott volt a mikrofon, és mondtam, hogy 93. Itt a demokrácia, itt a mikrofon, mindenki mondhatja magáért. Senki nem akart szólni, és akkor kijött Kerényi Imre. És megállt a mikrofon mögött, és azt mondta, ezek szerint találkoztatok ott 93-ban, és azt mondta a Kerényi, nem viccelek,
hogy most, hogy a szovjet csapatok elhagyták az országot, helyreállt a magyar szuverenitás. Javaslom, mutassunk példát a világnak, oszlassuk fel a magyar honvédséget. Nem kell magyar katona. Erre a sátorból hátulról egy idő után döbbentsen, hátulról megszólalt, hogy és hogyha megtámadnak minket, akkor szégyeljék magukat, mondta Kerényi Imre. És ez az ember miniszteri biztos. Következő szint.